két óra múlva eldől, hogy ki a keret királya, mert bár lehet, hogy a debreceniek is benyújtják igényüket erre a persze nem létező címre, de azért az az igazság, hogy a három keleti futball nagyhatalom közül azért ez a kettő rivalizál, hogy Isten igazából egymással. A két csapat legutóbbi öt Miskolcon lejátszott bajnokián alig több, mint egy gól per meccs a gól átlag. Tehát nem volt itt Miskolcon nagy szórakoztatás ebből a szempontból. Most egy jó lehetőség. Nem kapuja fejelte Abdurrahman. A lövés viszont Pekártól azért csak a kapu felé száll aztán. Törtei szabadrugása 17 perc játék után a 11-es pont környékére esik. Sőt, nagy helyzetben és üres kapu, vezet a Nyíregyháza. Itt Nagy Zoltánra hosszú, nem marad ember, még vissza is tudja tenni, és bár Abdurrahman előrúg a labda mellett, Pákolicnak lábra jön, és vezetnek a vendégek. Szögletekből pedig Jóadi Józsgyőr, a Dunaujváros ellen egyenesen háromszor is betaláltak ilyen játékhelyzetből, akkor is mindig Osztonyi rúgta bal oldalról, és megint ugyanaz a helyzet, és megint veszélyes! Egy gondolattal maradt le Griffith a hosszú saroknál. A bedobás Griffith fejére, meg is csúszik. Griffith lő. Jött meg közben egy nagy helyzet. Elek robbant be a csúsztatás után. A szöglet a rövid sarokra érkezik. És Abdurrahman volt ott. Elek. Nagy Zoltán. Már most szinte széttárja a karját Kassai, mint aki azt mondja, nem tud mit csinálni, mert úgy érzi, hogy ígéretes helyzetben ért kézzel a labdához. Gengelicki. Leesett a labda Kostić. Aj, de szép lövés volt! Elek. Okuka. Griffith jön, megelőzi a kapust, és ott az egyenlítő gól. A 60. percben. A lesvonalból indul, két védő közt egyedül ugrik föl, és gólt szerez. Négyen, öten jönnek a támadással, jó a Csermárjanovicstól, ellövi! És balom, de még játékban van a labda, nem védte azt ki. Legalábbis nem egyből, és aztán a végén az övé. Griffith, szép átvétel, Griffith lő az oldalhálóba. Elkezdett használható labdákat kapni George-Henri Griffith. Okuka fölnéz, megint odaíveli, és megint sikerül letenni a labdát, de szép lövés volt! És belekapott Balog Krumics labdájába. És ha játékkal nem tud túljutni a nyíregyházi védelmen a Diós Győr, akkor lankadatlanul jönnek a beívelések. Mint ez is, Griffith Houston, és megint Balog. Ezúttal egy olyan szöglet, amihez föl lehet állni, nem siettetik Gosztonyi. Lepattanó labda, egy elpasszolt labda, és bent van! És megint Marjanovic, nem kell neki csereként beállni ahhoz, hogy gólt szerezzen. Itt rossz helyre pattan, és 17 méterről belsővel laposan lövi el, de úgy jó, hogy fölpattan egy nyíregyháziról, és teljesen becsapja Balog János. Okuka. Takács megcsúsztatja, Gengelicki kibelsőzi, és egyből vissza a lövés. Ez szép volt, Elek Ákos. Takács, Takács lő Balog. Kostićra fejelte rá a labdát, aztán Okuka, és elengedik a leshatáról Molnár. Molnár befelé húz, és aztán odagurítja a labdát Antalnak. És nagyon úgy tűnik, miközben Tomislav Šivić már a gratulációkat fogadja, és úgy érzi, hogy biztosan megvan a győzelem. Szóval úgy néz ki, hogy sorozatban ötször kap ki vendégként a Nyíregyháza.